rajt előtti lövést megadta a légzsák. Nem tudjuk, hogy jó felé megyünk-e, de megyünk. Megint nem megy, de hát ha most kérünk innen a Vladikavkazból. Na, zdarovje! Ruski squad. Ő a kamion nyomleget. Hello from Dagestan. Laci hajadús, mint a rántott hús. Boldog gyermeknapot mindenkinek. Ismeritek Karl Uzsbit? What? From Moscow to Dagestan, Moscow. 21 000 van hátra, de kiszámolja. Jöttek a szúnyogok a srácok? Mi? Hello, jöttek üdvözölni. Ti ma belőlünk akartok vasorázni? Hölgyeim és uraim, indulásra majdnem készen állunk. Hol a kamerám? Viszont az indulás előtti, rajt előtti lövést megadta a légzsák. Hú, bazd meg, hogy megijedtem. Az volt a baj, hogy bekapcsoltam a reggel, hogy ne felejtsem el, így dobtam egy nagyon hirtelent, és a szenzor úgy érzékelte, hogy a pár valahol szaltózik, piruettezik, és robbant is. Na, úgyhogy legalább tudjuk, de akkor átszólt a szobába, jó, hogy nem jöttek ránk nem tudom, az FSB-sek. Balra muszáj megnézzük az útvonalat, srácok, mert az is lehet, hogy elindulunk, és 2 perc múlva egy hegyen leszünk, GPS szerint. Itt van a motor, már készül a Ragnar sticker Novosibirskbe, innen röpke 4000 km-re, de még azelőtt egy csomó mindent összeállunk. Ide fogom felrakni, több mint valószínű, vagy még kitalálom. Köszi tényleg még egyszer a rengeteg névötletet, ajánlatot, mindenki agyalt rajta, meg minden. Most légzsák helyett felvettem ezt a lusvetáskát, amit a Nordicától kaptam, úgyhogy ma inkább iszok, és reméljük, hogy nem fog kelleni, mert amúgy sincs rajtam. Iratkozzatok fel, nézzétek, lájkoljátok, szóljatok hozzá, meg ilyesmi. Írjátok meg, hogy mi a véleményetek a határról, a tegnapi részből, meg ilyesmi. És hamarosan jelentkezünk az útról. Addig is, testvéreim, az útba legyetek jók, ha tudtok, stb. Nem számít. Húha, az volt egy közhely. Apropó, ugye az a nagyon sok ember, aki bejelöl Facebookon, az fel is iratkozik a csatornámra, mert tényleg annyian vagytok, hogy Avatar, baszki. Hát ez egy kocsi. Avatar. Nagyon szép. Vissza is gurulok egy kicsit. Hát nagyon menőn néz ki. Viszlát Vladikavkaz, reméljük, hogy hamar ki tudunk menni a városból, mert már semmit nem mutat a GPS. Amúgy köszönöm szépen a feleségemnek, Tündének a közreműködést, hogy feltöltötte nektek a videót udvarhelyről, mert annyira szar volt a net, hogy a YouTube-ra nem akarta feltölteni, és hazaküldtem Myerbridge-el, és onnan ő rakta fel. Köszi szívem, hogy ebben is számíthatok rád, mint minden másban. Szeretlek, puszi. Na, megyünk! Tudtátok, hogy Vladikavkaz igazából oroszul kb. Annyit tesz, hogy urald, birtokold a Kaukázust, és nőzz oda, milyen hegy van ott. Azt a betyár mindenségig. Ha megállsz, akkor egy kicsit be tud pozícionálni, még ha egy utcával bennebb is mutat, de akkor legalább látjuk, hogy mi a pálya, hogy hova kell menni. Most itt megyünk egyenesen kurva sokat is, majd valahol jobbra. Úgyhogy figyeljetek, szóljatok, ha valaki már itt járt és tudja, hogy merre kell menni Astrahanba. Ja igen, amúgy az az útvonalunk, vagy az úti célunk máma, de csak ha feliratkozol a csatornára. Szóval megyünk oda Astrahanba, és onnan másnap reményeink szerint nagyon gyorsan és hamar és minden bemegyünk Kazahsztánba. Nem tudjuk, hogy jó felé megyünk-e, de megyünk. A few minutes later. Nézd csak! Ott van egy taxi. Ну, я как я говорю. Wait. О, This way. вон туда. Ага. Один Yes. Да второй. Okay.
налево. Tot. So we have to go and the roundabout forward and after again forward. О, Oké, spasiba. Azért, hogyha levennénk az épületekről a Ciril feliratokat, senki nem mondaná meg, hogy Oroszországban vagyunk-e, vagy mondjuk Romániában épületek miatt, az biztos. Na hát itt bátyja előttünk csapja rendesen a ladával. Aztán reméljük, hogy nem Asztrahánig fog minket vinni. De jó szól az a magy, azt a V8-as Getz. Komoly. Úgy rá vagyok tapadva, mind azok a kicsi úszókák a cápák oldalára. 5 euróért kivitt a városból, vagy kihozott a városból, ki vezetett a városból, kinek hogy tetszik. És úgy néztük, hogy elindult a GPS. Is. Legalábbis úgy tűnik. Lesz egy körforgalom, és ott kell majd menjünk. De ezt még szoknunk kell, de még holnap vagyunk Oroszba egy darabig. Aztán majd amikor visszajöttünk, állítólag az Uralon túl, ott már Szibériában nincsen ilyen probléma, csak itt nagyon közel van a határ, az ukrán határ, és azért megint nem megy, de hát ha most kérünk innen a Vladikavkazból. Amúgy az az érdekessége itt a helynek, hogy ugye ez a Vladikavkaz a Kaukázusnak a kapuja, Grúzia fele, innen indult ugye a régi orosz katonai út, és ami még izgi, hogy nem megy a GPS, hogy történik itt, na. Hogy egyből látjátok, a nagy hegyekből lejöttünk, és itt tudunk lemenni a Kaspi-tengerhez is, úgyisten igazából, tehát egyből az sok ezer méteres csúcsokból ide a nagy pusztába leérkeztünk. 90-nel lehet menni, úgyhogy ez még jó, de megint nem indul el a GPS. Na, miért csinálsz ilyet velünk? A hegyek? Nagyon komolyan, nem tudom, tükörben látjátok, de milyen hegyek vannak, azt a betyár mindenséget. Amúgy ez az RSO ott a rendszámon, az ennek a dél-oszétiai régiónak ilyen autonóm régiónak a külön rendszáma, azért nem az a sima orosz, mert hogy itt több ilyen régió van, ugye van Dagesztán, ez most Csecsenföld, hogyha jól tudom. Nem vagyok még annyira expert itt a környéken, de aztán majd belejövök. Például rájöttem, hogy az a koton, az nem koton, hanem stoppot jelent. Ha! Igen, mert a C az az S, stop. Mire itt végigmegyünk mindenem, baszkikám, hát itt úgy fogom vágni az orosz izéket. Né, Totó bár. Totó, itt van a bárod. Mondja valaki, hogy nem jó helyen és jó időben vagyok még most is. El vagyunk veszve Oroszországba, és erre a YouTube Musicon mi jön be? Strongitól az orosz vakcina. Vágjátok? A Covid-ban volt ez a jó kis ilyen pumpálós, most nem jut eszembe milyen stílusú zene, de nagyon adja. Na, zdarovje! Ruski squad. Pam pam pararam, param pararara. Jó van ez így, le van szarva, né, megyünk a nagy semmibe. Kezdj csókolom. Előzzünk? Egyet előzzünk. Né, ilyen ladánk volt annak idején, piros. Hátul mindig télen be volt rakva a cementes zsák, hogy azért legyen egy kis grip. Mit árultok? Epred basket, de jó néz ki. A few minutes later. Na hát meg is volt az első bünti, pedig ezt már ismerjük Afrikából. Tovább nem is részletezem, srácok, gondolhatjátok, hogy mi lett a vége. Ez van. Nem volt olcsó. Ennyit mondok. De hát hogy áll leveszekedni ezekkel őszintén? Mert azt mondta, hogy van videófelvétele. Aha, nekem is volt. Na mindegy. No, welcome to Russia, ez ilyen. Meg kicsit úgy lelkileg megcsapott ez a büntetés, mert
Igazából nem volt folytonos vonal, szaggatott vonal volt, de egy évre akarta elvenni a jogsit. Na, ez van. Ők vannak itthon, nekik van igazuk. Most megyünk, most úgy néz ki, hogy elindult a GPS. Meglátjuk, hogy meddig fog menni. Talán Dagestánban, meg Csecsenföldön, igen. Aztán meglátjuk tovább. Na, nem tudom, ez így elég szar, olyan, mintha a 90-es években túráznák, úgyhogy aki annak idején ott a kedvencem írta, hogy 10 évvel ezelőtt kellett volna, úgyhogy mi nyomjuk 15 évvel ezelőtti technikával. Milyen szép Kenworth kamion. Ma minden összejött. Bünti, légzsákrobbanás. Ez a kalandna. Otthon a kicsi szobában biztos, hogy nem ez történt volna, de hát a kaland a kicsi szobán és a komfortzónán kívül várja az embereket, minket is. Ez itt Csecsenföld. Most lépünk be elméletileg. Aztán gyakorlatilag is gondolom. Lada? Lada? Az eleje tényleg Lada. Emlékeztek, a tegnap mondtam, hogy valami kínai autó és nagyon tetszik, és úgy láttam, hogy Artur. Na hát nem Artur, hanem Jetour, vagy valami ilyesmi. Most elment egy, és végre ki tudtam olvasni. Meg kell nézem a neten, rendesen jó a formája. Azt nem tudom, hogy elektromos, nem elektromos. De hogy biztos, hogy nem a németek csinálják, azt tuti. Amúgy teljesen jó a forgalom, tehát nincsenek őrültködések, húzódnak a kamionok. Grúziához képest sokkal lightosabbak itt a közlekedési viszonyok. Van rengeteg radar, de szerencsére mondja még a GPS még működik is. Nem pont ott vagyunk, ahol kell, van egy ilyen centis lemaradása, de annyi baj legyen. Valahogy eligazodunk Astrahánig. Astrahánba kell találkozzunk egy Attilának egy követőjének az ismerősével, mert hogy a követője az most nincs itt, és azt mondta, képzeljétek el, hogy nagyon nagy román közösség van Astrahánban, román negyed van talán, vagy valami ilyesmi, mert hogy ide telepettek nagyon sokan Romániából, szerintem ott még a 60-as években körülbelül valami ilyesmi. Van, akinek kiadta a lépés, van, akinek nem, de ez ilyen mindenhol. Aki ügyes és akar dolgozni, az tud, aki pedig smekker, hogy így mondjam, az mindenhol csak a munka alóli kibújást keresi. Na, ő a kamion nyomlöget. Nem metán. Na lássuk. Kicsit uncsi, hogy be kell mondani mindig, hogy mennyit akarsz tankolni, és akkor utána lehet csak. Na, de hát ez van. Bár nem tudom, hogy mi van akkor, hogyha mondjuk mondok 15 literes, csak 10 megy bele. Tippeljük, hogy erre kell menni, srácok, mert fogalmam sincs, de szerintem igen. Remélhetőleg. Jó sikerült. Bejött a GPS megint. Astrahán. Jövünk. Valahogy. Valamikor. Hát még van, az meg még 5,5 óra, 460 km és 1 óra. Hát no, még 7-re odaérhetünk, ha minden oké. Milyen szép egy fa. Szia, fa! Testvéreim az útban, elvtársak, utitársak. Beérkeztünk Dagestánba, és megígértem, és teljesítem is Bíró Dénkó Borbélyom barátom és Pálhuni barátomnak az ígéretemet, hogy amikor Dagestánba érünk, akkor üdvözlöm őket innen,
Úgyhogy hello from Dagestan. Igen, Huni, maradjak itt akkor 3 évre, és jöjjek vissza, mint valami nagy UFC világbajnok, vagy valami ilyen nagy bunyós csávó, vagy inkább menjek tovább. Írd meg kommentbe. Dénkó, sajnos nem látom azokat a szép helyeket még egyelőre, amiket az Instán mutattál nekem, és a zenét se tudom betenni, amit küldtél, de most képzeld azt, hogy az megy, jó? Úgy a Nordikáról jut eszembe, hogy köszi szépen srácok, hogy felkészítettétek a motoromat erre az útra. Külön köszönet Csíki Bercikének, aki volt a főmérnök, szétkapta rendesen és össze is rakta, és még egyelőre tart, úgyhogy köszi. Tényleg köszi, hogy támogattok már annyi éve, és hálás vagyok nektek ezért. Na, üdv Dagestánba, ugye értek szembe? Hát mi a füne fele, ki sem tudom mondani. Úgyhogy köszi Nordika, és köszi minden más támogatómnak is, mert nélkülük ez a kaland nem jöhetett volna létre. De legfőképpen köszönöm nektek, akik néztek, kommenteltek, hozzászóltok, támogattok Revoluton, mert látjátok, azért vannak ilyen előre nem látható költségek, és azokat is valahogy el kell intézni, de egyelőre hál' Istennek még nem volt olyan sok büntetésünk, de már ugye volt törökbe 70 euró, most itt 120, drágán adják vissza a jogosítványt, na errefelé. De nincs mit csinálni, hiába kezdesz küzdeni velük, mert ugyanaz, mint Afrikában. Ez itt egy város Dagestánban, fogalmam sincs, hogy melyik, vagy hogy hol vagyunk, de itt vagyunk. Egyelőre. Nagy motoros nem nagyon láttunk, kisebbek vannak, ilyen gondolom 70 és 125-150 köbcentisek. Közbe kell nézzem, mert ha a rendőrautót látok, s jön utánam, akkor az értem jön. Mint a filmben, Bad Boys, what you gonna do when we come for you. Ja, erről jut eszembe. Megvan ennek a magyar verziója, hogy Laci hajadús, mint a rántott hús. Hát én ezt, mikor először meghallottam, lementem hídba, majdnem felavattam magam. Milyen jó grill csirke volt, még az illatát is éreztem. Azért mindenhova be van vezetve a gáz, figyelitek? Vajon miért? Tegnap addig gyermeknapoztam, hogy most már tényleg boldog gyermeknapot mindenkinek. Nem tudom, a tegnapot eltévedtem a hóviharba, a hófúvásba. Képzeljétek el, hogy csak ért valamit, hogy egy pár részben mondtam, hogy a feliratkozóim száma, mert most 62% a nézőimnek fel van iratkozva, és 38 azt hiszem nem, talán valami ilyesmi, de azért azt jelenti, hogy még mindig vannak, akik nem iratkoztak fel. Ha te is ezek között az emberek között vagy, akkor please subscribe, nyomd meg a gombot, és a kis csengőt, mert aztán itt bolondulnak össze az időzónák. Buhanka. Ilyet lehet kapni újon is, azt mondja Attila. Gokunak talán van. Most vette nemrég valami 20 000 euró. Azért az kemény egy ilyen dobozért. Elmélkedek, srácok, itt a nagy egyenesekbe, hogy ismeritek Karl Uzsbit? Hogyha nem, akkor nézzetek utána, a csávó 98-ban, még egyszer mondom, 1998-ban elindult Dél-Amerika legaljáról, Ushuaiából, és eldöntötte, hogy gyalog hazamegy Angliába,
de nem is akárhogy, tehát olyan szabályai vannak, hogy csak gyalog mehet, semmiféle járművet nem használhat, és oké, a cuccait azt vihet ide úgy, hogy mit tudom én, csinált egy szekeret, meg ilyesmi. Na a lényeg az, hogy 98 óta megy az ember körbe a világon, és csak Mongólián 11 évig tartott, amíg átgyalogolt. Ezt valaki épp észre fel tudja fogni, hogy ez mit jelent? Édes drága Jóistenem! Vagy az, hogy itt most mi megyünk, mondjuk 113-mal, és még mindig van 250 kilométerünk, hát ez mennyi idő alatt csinál egy ilyen gyalog valaki? De az egy dolog, de felment Dél-Amerikába, onnan Észak-Amerikába, Alaszka, és a Bering tengeren megvárta, amíg befagy a tenger, és egy francia utazóval a világon először átgyalogoltak a jéghegyen, még csináltak valami, azt hiszem 60 km pluszba, mert eltértek egy helyen, jegesmedvék elől menekültek, ott aludtak, nem is jéghegyen, hülye vagyok, jégpáncélon, jegesmedvék elől menekültek, és ott aludtak a jégen, meg ilyesmi, tehát nagyon-nagyon beteg. Akkor beértek Oroszországba, és letartóztatták őt, mert hogy ugye katona volt, meg mit tudom én, ott valami lett még vele, és onnan aztán valahogy jövögettek, és képzeljétek el, most mi is Asztrahán ott van a Kaspi-tengernek a partján, ugye ott megy bele a Volga, és amúgy a Volga Európa leghosszabb folyója, na mindegy, és a Kaspi-tengeren nem tudott, vagyis hogy odaért a Kaspi-tengerhez, de mivel Oroszország fele nem tudott jönni, ezért Kazahsztánból, és pont akkor ütött be a Covid, ezért Irán fele sehol se tudott menni, és nem volt, amit csináljunk, képzeljétek el, egy nővel, Angela valaminek hívják, átúzták baszki a Kaspi-tenger. Ezt valaki fel tudja épésszel fogni, tehát kaptak melléjük egy hajót, és 2 úszócsávót, és ügyesen 300 kilométert úsztak, hogy átérjenek azért, bazd meg. És ami a legfontosabb, hogy én a tavaly meg voltam hívva a Járatlan Utak Fesztiválra, ahol előadtam az afrikai kalandomat, és találkoztam ezzel a fickóval, mert pont Magyarországon volt. Tehát 98-ban elindult, és még mai napig nem ért haza. Tehát körülbelül olyan ősz környékén fog hazaérni az ember, és pont ott volt Magyarországon, és tartott egy előadást, úgyhogy hihetetlen, hogy mire képes az ember. És most ezt csak azért mondtam el, mert kezdtem egy kicsit unni, hogy itt csapjuk, mint a kurva élet, és nem haladunk, de most ez egy kicsit megbúztolt, egy kicsit motivált, hogy baszki, a másik gyalog, te kurva élet, gyalog megy. Már bocs, hogy itt káromkodok, csak nagyon felspanol ez az utc. Ez a fickó nem gyenge. Karl Husby, ki fogom írni a nevét, eszméletlen a fickó, de tényleg. Meg volt egy ellenőrző pont, szerintem most jöttünk ki Dagesztánból. Félreállunk, Attila elfelejtett valamit elpakolni, és keresünk egy benzinkutat, mert nekem vékony, vagy hát na még 110, de akkor is. Hogy képisiek, vaze! Szegény teknős. Na, végre az első motorosok baszket. 95, oda kell menjünk mi is. Ti honnét vagytok, lelkeim még? Vengrie? Astrahan? What? From Moscow to Dagestan, Moscow. Aha. We are going to Pamir Yeah. and after Mongolia and back. You? Yeah, we took it. Okay. Have a nice trip. Thank you. Azt, hogy szól a gép, hé. Csak hogy érzékeltessem veletek, hogy mennyire fúj a szél, az egy dolog, de nézzétek meg, mikor jönnek a kamionok. Olyan pofot ad. Vegyem a kabátot meg.
Erősen fújt a szél. 19 fok lett. Gyorsan megettem az esti pizzából még 2 szeletet. Most már lehet menni. Kapaszkodjatok hátul, nehogy lekapjon a szél, srácok! Menjen a like, a feliratkozás, akár a Revolutos támogatás, ha szeretnétek, de nem kötelező. Nekünk még van 2 óránk és 10 percünk és 195 kilométerünk a szállásig, úgyhogy ma jó keményet toltunk, tegnap kevesebbet, de legalább hóba. Na, csumi. Van egy olyan Nyugat-Szahara feelingje a helynek, így a széllel, meg mindennel, csak itt van növényzet. Hát no, valami füvek, bokrok, ez az. Rendesen már olyan rég nem történt semmi, hogy örvendek, hogy jön ez a kamion, hogy meg tudjuk előzni. Amúgy tempomattal jövök többnyire, nem ilyen rendes jelzi, hogy jön valami. Tempomattal jövök többnyire, és a kérdésem az, hogy van-e a motorotokon esetleg tempomat? Ha igen, miért nem? És hogy szoktátok-e használni? Van, aki még az autóba se szereti, azért én szoktam használni, mert ilyenkor hasznos. Hojojoj! Itt a nagy nézelődésben látnivalók között elfelejtettem szólni, srácok, elértük a 4000. kilométert. Haha! Na, most már csak 21 000 van hátra, de kiszámolja. Na jó, baszki, innen már busszal megyünk, mert ezt már nem lehet bírni tovább motorral, hé. Remélem hónap jobb nap lesz, de legalább szép nap. One hour later. Lényeg az, hogy ott van a hotel. Hú, baszkikám! Lát, itt, igen. Megkaptuk! Intercity, ne hol van, hogy a nyövek egyék meg, hogy meddig jöttünk. Na srácok, közben mondok ilyen-olyan adatot. Szerintem ott van Jelu. Salut! Am văzut când ai blițat! Ai blițat când a fost acolo, da? Da, am sunat, am pus să ies înainte. Am auzit! Na, megérkeztünk. 628 kilométert jöttünk, 7 óra 47 percet csináltunk, és mondom gyorsan. 81 km/h átlagsebesség, 4-es feles fogyasztásban olyan szembeszél volt, mint a franc. Teli vagyunk szúnyoggal, csumi. Jöttek a szúnyogok a srácok? Né, hello, jöttek üdvözölni. Ti ma belőlünk akartok vasorázni? Hú, megjöttünk, megnyomtam az Oleon az álmokét, de szerintem semmit nem ér. Mert le van tiltva internet, minden a picsa. Na mindegy, kacok, bemegyünk, és aztán valami lesz. Hosszú nap volt, de ide értünk, ez a lényeg.